Fehérvári Donát vagyok, miskolci gimnazista, és én terveztem azt a csocsóasztalt, amit a LEGO ki fog adni hivatalos készletként. Donát a LEGO Ideas versenyen győzött az ötletével, ami egy LEGO elemekből álló csocsóasztal. A LEGO pedig ebből az ötletből tervez egy olyan készletet, amit a világon mindenhol meg lehet majd vásárolni. Szeretem, hogyha egy LEGO modellnek van valamilyen funkciója, és nem csak egy kiállítási tárgyként funkcionál. Ezért, amikor ezt a sportos pályázatot elolvastam, akkor egyből az jutott az eszembe, hogy egy csocsóasztal az jó lenne, mivel azzal azután is lehet valamit csinálni, miután összeépítettük, lehet vele játszani, és így magától értetődő volt, hogy ez legyen. Egy 3D tervező programot használtam, és abban építettem fel kockánként ezt a csocsóasztalt. Először magával a pályával kezdtem, majd a körülötte lévő fallal, a bábukkal, az asztaltartó rudakkal, és így szépen felépítettem. Ebben a programban nagyjából az összes LEGO alkatrész benne van. Azt is tudja jelezni, hogyha egy adott színből az adott LEGO elem nem létezik, tehát lehet tudni, hogy tényleg felépíthető-e, léteznek olyan LEGO alkatrészek, amiket használok. Egyszerűen meg lehet tervezni benne bármit, tehát csak egy kis térlátás szükséges, és itt a LEGO alkatrészeknek a száma az végtelen. Ezt a LEGO teljesen újra tervezi, nekik, ahogy az oldalnak a neve is, Ideas, tehát hogy ötletek, nekik csak az ötlet kellett, a megvalósítást ők azt már megcsinálják maguk. Engem a tervezés folyamatban úgy fognak bevonni, hogy majd mutogatnak prototípusokat, esetleg kikérik a véleményemet, hogy éppen melyik tetszik. Ügyes, mert jól tanul, nagyon jó tanulmányi eredményei vannak, egyedül tanuló, felelősségteljes, és emellett még sportol is, meg legózik is, tehát úgy éreztük, vagy úgy látjuk még most is, hogy sok dologból egy. Tehát nagyon széles az ő érdeklődési köre, és abban egy a LEGO, ami most bejött neki, és örülünk neki nagyon. Ha jól tudom, akkor az első LEGO szett, amit kaptam, az egy kicsi LEGO City-s postás repülő volt, és szerintem már akkor megszerettem a legózást, és utána csak egyre jobban gyűltek a készletek. 4 gyermekünk van, Donát a legidősebb, és akkor van nála egy 4 évvel fiatalabb húga. Ő elkezdett legózni és kért legókat ajándékba, de mégse fertőződött úgy meg, mint van egy 7 éves és egy 5 éves öccse, és a 2 fiúk már nem akarnak a dublóval vagy a kisebb legókkal játszani, hanem már mind technikekkel, és akkor van egy ilyen 10 éves kortól ajánlotta a LEGO, és akkor az 5 éves már azt rakja. Tehát, hogy megfertőzte. Tehát, ahogy Donát lelkes, és nekik is mutatja, hogy előáll egy ilyen távirányítós, mindenféle váltóval rendelkező, meg felfüggesztésekkel rendelkező autóval, és akkor persze elbűvölte őket is. Nem annyi, hogy összeépíti a szettet, és aztán kész, hanem olyan tök érdekes dolgokat tud belőle csinálni, és látjuk, hogy tulajdonképpen a mérnök szeretne lenni, és hogy ebben a fejlődésében segíti. Ezt a terepjárót 2 készlet felhasználásával készítettem, egy nagy piros daru alkatrészeiből, valamint egy távirányítós lánctalpas járgánynak a motorjait felhasználva építettem. A különlegessége az, hogy az első tengely az külön el tud mozdulni, és ezáltal nagyobb akadályokon is át tud menni, és mindig mind a 4 kerék leér. Ezt azért kezdtem el csinálni, mivel akkor éppen nyaraltunk, és nem volt nálam más alkatrész, csak a darunak az alkatrészei, és mivel egy nagy kerekei voltak a darunak, így adta magát, hogy valamilyen terepjárót próbáljak megépíteni belőle, és így jutott az eszembe, hogy építsek egy ilyet, és egyébként ezt fel is töltöttem egy weboldalra, ahol meg lehet venni magát az útmutatót, az alkatrészeket nem, és már többen meg is vásárolták, és így bárki összerakhatja az alapján. Most az utóbbi időben főleg technikszeteket veszek magamnak, mivel én ezeket is élvezem, valamint ezekből szeretek én magam is építeni, mivel nagyon érdekelnek a mechanikai megoldások, és szeretek én is ilyeneket építeni. Matematika és informatika tanár vagyok, de a fizikához nem értek, tehát hogy amikor hoz valamit és megmutat, hogy ez hogy működik, akkor csak vagy pislogok, vagy azt mondom, hogy jó, de amikor próbálom megérteni, akkor se értem meg, tehát neki van egy különleges látása erre, vagy hogy ezeket átlátja.
Szeretek csak külön mechanikákat építeni, amelyekkel próbálok megoldani problémákat a lehető legkompaktabb módon, a lehető legjobban. Ez például egy 4 sebességes váltó, amelyet most jelenleg a leglassabb sebességben van, de egyszerűen válthatok feljebb, és a leggyorsabb sebesség pedig érezhetően gyorsabb, mint a többi. A LEGO szettekben is vannak ilyenek, viszont ott általában egy speciális alkatrészt használnak, ami nekem nem volt, és ezért próbáltam ezt megoldani kevésbé egyedi alkatrészekből, amit akár több embereknek meglehetnek, akik legóznak, és így ők is könnyebben építhetnek ilyet. Meg tudok valósítani olyan dolgokat Legóból, amit a valóságban nem tudnék. Például valóságban nem fogok tudni egy váltót építeni, viszont Lego kockákból ezt meg tudom tenni. Mi keresztény család vagyunk, és azt látjuk, hogy Isten nagyon sok tehetséggel áldotta meg, és ezt próbáljuk munkálni, vagy kimunkálni minél több féleképpen. Ez a legózás, vagy a Lego szetteknek a megvásárlása, vagy mert hogy ő ezt kérte, ez az ajándékozása is egy ilyen, de más területen is, és ezért örülök, hogy van egy tehetsége, amit munkálni kell, és ebben tudjuk őt támogatni. Minden ilyen tervezőnek a kész szettből jár 10 darab, valamint az ebből eredő bevételnek az 1%-a, az, ami engem illetni fog. Ez, hogy mennyi, azt egyáltalán nem tudom. És, de minden egyes doboz, amit eladnak, igen, 1%-a valamint ugyebár a nevem, meg rólam egy kis leírás benne lesz az útmutatóban. És melyik a legfontosabb rész ebből neked? Hát azért az 1% az nem kevés, meg nagyon örülök, hogy azért ezzel eléggé nagy hírre tehetek szert, és ezáltal lehet, hogy többekhez eljut a többi építményem is. Ha szeretnél még ilyen videókat nézni a csatornánkon, és szeretnél róluk értesítést kapni, akkor iratkozz fel!